Ma távolabbi, remélhetőleg nem olyan veszélyes vizekre elvezünk, ugyanis a GM Bricklayer által küldött, világítással ellátott fekete gyöngyöt fogjuk szemügyre venni kicsit közelebbről. Ha szeretitek a hajókat, vagy a kalózos témát, akkor semmiképpen sem menjetek sehová. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok vele! A készlet egy egész masszív dobozban érkezett, aminek a közepén láthatjuk a felkapcsolt világítású fekete gyöngyöt, a háttérben egy sejtelmes éjszakai égbolt csillagokkal, valamint ugye itt felsejlenek egy barlangnak a falai. Ez akár egy utalás is lehet a Karib-tenger kalózai első részére, a Fekete Gyöngy átkára, ahol, mint tudjuk, a végjátékban egy barlangból masíroztak elő a vízben, a víz alatt az élő holt kalózok. Itt a GM Bricklayer márkajelzés, Civilization Medieval Times felirat, ugye volt itt már Industrial Times, különféle időszakokra vannak bontva, ez ugye a középkori időkre vonatkozik, Age of Exploration, tehát a felfedezések kora, Black Pearl, Fekete Gyöngy, 14 év felett ajánlott, 40002-es a termékkódja, és 1713 darabból fog állni a hajó. A készlet oldalain és hátulján semmi extra érdekességet nem találunk, úgyhogy nézzük meg, mire élik a dobozban. Utcu neki! Hát jó nagy kupac zacskó, itt 5-ösig látom a számozást, úgyhogy valószínűleg 5 fázisra lesz bontva majd az építés. Egy külön zacsiban vannak itt nagyobb hajódarabok. A már megszokott két fekete zacskóba a világításnak az elemei, külön becsomagolva a vitorlaanyag, kíváncsi leszek az anyagára, és egy kiváló minőségű összerakási útmutató. Ezt azért nézzük már meg közelebbről, és kicsit lapozzunk is már bele, szeretem végigpörgetni őket. Az eleje az tök ugyanaz, mint a doboz eleje is volt. A hátulján pedig a kész hajómodellt láthatjuk, csak ugyanebben a kékes-feketés háttérvilágításban. Azt mondja, igen, ez így volt a Fordnál is, az elején megmutatja, hogy 5 fázis lesz, méretarányok, elemszétszedő használata, világítás tesztelése, és itt van az 5 fázis maga, a hajó eleje, az alja végig, itt ugye a hátsó rész, a tatrész, kiegészülve az árbócokkal, majd a vitorlákkal. Kicsit belapozgatok, mert szoktátok mondani, hogy mutassam már meg, hogy mennyire részletesek ezek az útmutatók. Látjátok, hogy meglehetősen részletesek, és hozzá kell tennem, hogy a GM Bricklayernél én eddig csak printelt elemekkel találkoztam. Remélem, hogy ez itt is így lesz, és nem lesznek matricák. Szép lassan a végére érünk, hát még csak a 2-es fázis. Itt már az árbóc készül, és amíg a végén szokott lenni, kíváncsi vagyok, hogy meddig tart az összerakás. Konkrétan 117. oldalon fejeződik majd be, és a végén pedig láthatunk több másik terméket a GM Bricklayertől, valamint ugye egy discount kódot, remélem, hogy valaki tudja majd hasznosítani. Bár nem, mert mire ez a videó kikerül, addigra ez már le fog járni. December 29-ig volt érvényes. Egyébként pont 29-én kezdem fölvenni. Meg vannak örülve a szomszédok kutyái, remélem, hogy háttérszólamként nem haladszódott bele. El is kezdem az összerakást. Valószínűleg az első 4 fázist külön-külön meg fogom mutatni, hogy hogyan is áll össze a hajó, ahogy szoktam, és utána pedig a készmodellt nézzük meg együtt. Kész az első zacskó, elkészült a fedélzetnek a közepe, valamint az orrész. Úgy látom, hogy érdekes mód egy olyan verziót választottak a hajóból, ahol konkrétan nem lesz fedélközrész, tehát nincs megvastagítva a hajótest, hanem szimplán csak olyan, mintha a fedélzet lenne maga, és majd a tatrész lesz egy kicsit emeltebb, de bőven tartalmaz már most részleteket, valamint láthatjátok a szálakból, hogy már világítós elemeket is kellett elhelyezni. Gyorsan fussunk már végig ezeken. A hajó orrrészén van ugye egy szobrocskánk, hát egy minifigura, fekete minifigura, nem tudom mennyire látszódik, sajnos, mert tényleg tök fekete az egész, angyalszárnyakkal, valamint van egy kard a kezében, ezt így le kellett dönteni. Van egy árbóc tartórúdunk már, 2 oldalt korlát, amit ki lehet hajtani. Ugye van egy vasmacskánk, amit lóg szépen. A hajónak mindkét oldalon így néz ki az orr része. Van itt egy sárga intarziás díszítés, valamint végig printelve fut még egy ilyen aranyozott
dísz a hajó testen. A legelső két világító elemet ebbe a két függő lámpásba kellett bevezetni. Van egy jó nagy kormánykerekünk, ami szépen forog. Hátul két vödörszerű elem, azok is lefogatják a szálakat, és itt futnak végig. Itt láthattok még 4 ágyút, amik szépen kinéznek a hajótest oldalából, van 2 ládánk, az egyikben valószínűleg ágyúlövedékek vannak, a másikat fel lehet emelni a tetejét, abban ilyen apró drága köveket találunk. Ez a 2 vörös elem, ez szintén világítós elem, ezek is világítani fognak, alul mennek ki a szálak belőle, és majd elfelejtettem, ott hátul 2 hordócskába különféle lándzsák és egyéb fegyverek is helyet kaptak. És a 2. fázisba pedig itt fogunk majd tovább haladni, hogyha jól láttam, a tatrész fele. Habár így kiborultak a lándzsák, fegyverek, de meg akartam mutatni, hogy milyen okosan van megoldva a szálaknak az elvezetése az alján, ugyanis itt jönnek ki a szálak, és a különféle elemek köztes lyukain kellett átvezetni végig egészen a hátuljáig. Szóval ahhoz képest, hogy még csak egy fázison vagyok túl, ahhoz képest szerintem már egész sok részlet van benne. A világítást azt még most külön nem mutatom meg, ugyanis eléggé szét kellene szedni azt a hub csatlakozó részt, hogy már is össze tudjam dugdosni, de teszteltem is, mindegyik működik, azokat majd megnézzük később. A második fázisban meg kellett csinálni a fedélzetnek a 2 oldalát, valamint hátul a tatrésznek a belsejét, konkrétan ez lesz szerintem a kapitányi kabin, és ennek is a 2 alsó részét. Kicsit nézzük már meg közelebbről. Először kezdem az oldalakkal, azok konkrétan így néznek ki, az ágyúkat kellett szépen körbevenni az oldalfal résszel, van egy kis korlátunk, valamint egyéb szürke elemekből. Hát ezek olyanok, mint a mentő mellények, de nem hiszem, hogy ezeken a hajókon volt, ezek díszítő elemek lennének. Ha már az oldalánál járunk, akkor így néz ki a hátsó tatrésznek az oldala. Ezekkel az aranyozott rúdelemekkel szerintem tök jól mutat. A kapitányi kabint meg tele kellett pakolni szintén mindenfajta részlettel, jósággal. Ez nagyon-nagyon tetszik nekem, de hát általában megszokhattuk, hogy az ilyen részletes dolgok nekem nagyon tetszenek. Van egy ajtónk, ugye, ami kifele nyitható, ugye ez a bejárat, 2 ablak, egy fogason van a kapitánynak a kalapja, ott a hordóban egy kalapács, van ott egy picike kis növény, itt is van egy növény, ugye ezek a zöld elemek. Ezen az emelt részen 2 fákja 2 oldalon, a kapitánynak az asztalán is van egy növényke, van talán szextáns, de nem akarok hülyességet mondani, van egy távcső, az asztal közepét egy printelt elem, egy térkép foglalja el, és itt egy tintatartóban van egy penna. A szék is tök jól meg van oldva, kaptunk egy teljesen sárga színű papagájt, azért jó kis részlet, bár picit furán néz ki, ez meg szerintem egy földgömb lenne. Nem bántam volna, hogy a printelve van, de ezt valószínűleg nehéz lett volna megoldani. A térképet azért még megmutatom nektek így közelebbről. Kész a harmadik fázis, és bizony megépült a tatrész, lényegében elkészült a hajó az árbóczat és a vitorlázat nélkül, minden világítós elem bekerült, itt van már az USB csatlakozó szál is, mindjárt rádugom majd a Power Unitra, és akkor megnézzük világítással is. Egy picit fordítottam rajta, hogy láthassuk a részleteket teljes egészében, de így néz ki a tatrésznek az oldala, a kapitányi kabinnak az oldalsó falazata. Ide került fel 2 világítós elem, 2 lámpa, a másik oldalon szintén így van, van itt egy ablakos, díszes rész. Ezt az arany-fekete párosítást, ezt már a Silence-nél is nagyon csíptem, ez itt is tök jól mutat. Hála a jó égnek, le lehet a hátulját hajtani a gyöngynek, így bele lehet tekinteni hátulról. A tatrész tetején is helyet kapott egy hordó, ugye itt is van egy kormánykerép, egyébként itt nem olyan sok részlet van, de ez a hátsó rész itt még szerintem említésre méltó, itt is van 2 világítós elem a 2 lámpásba, és ez a rész a 2 fegyverszerű elemmel, ezzel az arany rácsozattal, a zászlóval, szerintem ez tök jól mutat. A hátulja maga így néz ki, itt is van ilyen aranyozott intardiás rész, 2 ablak, és hát igen, itt alul helyezkednek el a világítás szájai, konkrétan az elosztót ide kellett egy 2 oldalú ragasztóval felrakni, vagyis a hátulja olyan, hogy le kellett húzni, ide fel lehetett ragasztani. Eléggé el vannak azért itt dugva, felülről nem látszik, de alulról azért kicsit kilógnak néha oldalt. És ugye amit elmondtam, a lenyitható hátsó rész, az konkrétan ennyi, tadám, és már bele is lehet tekinteni. Habár így most egyébként nem sok minden látszik benne, de ott is van egy világítós elem, mindjárt bekapcsolom.
A szokásos félárnyékos verzióba fogom megmutatni a világítást, kicsit rosszabb minőségben, de szerintem így jobban visszaadja. De szépen ezt az USB csatlakozót beledobjuk a boxba, amiben 3 darab kétás elem van, és akkor bekapcsolnak a világítós elemek is. Van 2 lámpásunk ugye elől, van középen 2 darab ilyen sötétvörös elem. Ezt annyira nem is tudja jól visszaadni, de ez is tök jól néz ki. A tatrész 2 oldalán is ugye világít a 2 lámpás a tetején. Szintén világítanak a lámpások. És ha benézzünk a hátuljába, olyan, mint a fotósoknál a vörös szoba, egy egészen sötétvöröses megvilágítást kap így a kapitányi kabin. De szerintem ez is jól néz ki, bár lehet, hogy ide egy kicsit világosabb, melegebb fényt rakadtak volna. És akkor nem maradt más hátra, mint a 4-es fázisban az árbócok, és utána az 5-ösben a vitorlák. Elkészült a 4-es fázis. Hát, ránézésre úgy néz ki, hogy nem sok mindent csináltam. Egyébként valóban. Ez a nagy fő árbóc készült el, valamint a háttérben a tat árbóc, az a pici, hoppá, ne verjem szét, ha már nagy nehezen sikerült összeraknom. Szerintem a készlet egyik részével se szórakoztam annyit, mint az árbócokkal. Hát elég érdekes egy-két helyen a mechanika, nem is maga a tengerrésznek a megalkotása, hanem a kötélzetet helyettesítő műanyagelemek. És furcsa mód, láthatjátok, mindkettő árbócon van egy-egy kis kötélelem, madzagból megoldva. Hát annak a megkötése sem volt piskóta, mire rájöttem, folyton kicsúszott, de ugye az oldalsó fő kötélzet részek, azok szintén ilyen műanyag elemekből vannak megcsinálva, és azoknak ide a összefogatása az annyira nem is volt egyszerű, valamint itt sikerült, hát ennél a készletnél először benéznem, hogy a főárbócot hova kell lehelyezni, pontosan, egyel odébb raktam, és aztán csodálkoztam, hogy hát nem passzolnak oda az elemek, hogy kellene, aztán sikerült rájönnöm. Végül amúgy nem mutat rosszul, egyáltalán nem mutat rosszul, csak píbelődni kellett vele. Hát, hogyha az utolsó fázis is ilyen lesz, akkor esküszöm, hogy a 4.-5. rész, az árbóc és a vitorla rész megalkotása, az körülbelül ugyanannyi időbe fog telni, mint előtte a hajótest volt. Úgyhogy ennyi az összerakás rész, ugyanis a maradék árbóc szerintem még egy lesz elől, hát meg még ugye ide jön majd erre rá még egy kis rész, és a vitorlák felhelyezése után megnézzük a kész modellt még együtt, hogy hogy is néz ki a vitorlázattal. Kukucs, elkészült a gyöngy. Egy icike-picikét húzom azért a számot, mikor azt mondom, hogy gyöngy vagy fekete gyöngy. Mindjárt elmondom majd a bemutató részben, hogy miért gondolom ezt. De azt előre le kell szögeznem, hogy egy tök jó kis kalózhajót rittyentett ide a GM Bricklayer. A világítás is rendben van, maga a modell is rendben van. Egy-két negatívumot tudok maximum csak említeni, hamarosan ezt majd meg is halljátok. De nézzük is meg közelebbről a modellt. Egy igazán masszív jószág lett ez a hajó így az árbócokkal és a vitorlákkal, viszont hála az égnek sikerült azért belejönnöm a végére, így már kicsit zökkenőmentesebben zajlott, valamint a vitorlákat könnyebb volt felhelyezni, mint vártam. Inkább ezekkel a köztes árbóc merevítő rudakkal szenvedtem még egy picit. Azt a pár részt azért még megmutatnám így most a végén kész modellben, amit eddig nem láthattunk. Maga a vitorla rész az ugye így mutat konkrétan. Ugye van 1, 2, 3, 4 kisebb vitorlánk, itt fent is van amúgy 2, amögé bújnak be a nagyobb vitorlánk, és úgy van ugye 2 nagy vitorlánk. Itt azért megegyezném, hogy a doboz borítóján, valamint az útmutató elején is a képen, ezek a koponya képek, rajzok, ezek sokkal világosabb, fehérebb hatásúak voltak. Itt ez inkább szürke, ilyen fakó szürke. Jó, tudom, az renderelt kép, ott a vitorla is maga feketébb, valamint a világítás is élesebb, de egy picit lehetne fehérebb a minta. És ugye ezekről beszéltem, láthatjátok, ugye itt is van egy merevítő, itt is, itt belül van 3, és ugye feltűnhet az, hogy kötélzet fut végig. Annak a megkötése már utána egyébként egész könnyen ment, de ezek a merevítő rudak, ezek úgy voltak, hogy durván ekkora elemekből kellett méretre vágni. Mindig az adott résznél mutatta az oldalon, hogy hány centi kell, és annyit kellett levágni belőle, és ha már egy picit is eltértél, nem biztos, hogy úgy passzol. Meg egyébként volt, hogy esküszöm, hogy akkor a méretűre vágtam, és itt icike-picikét hajlik, meg itt is, de már most nem szedtem szét. Kicsit megfordítottam, hogy ez a rész is látszódjon, mert ez az első orvitorla,
Ez így látszik szépen, a másik oldalt ugye ott vannak a merevítő rudak. Ami még engem egy icipicit zavar, az ez a rész. Látjátok, hogy ez a fővitor ez szépen bekúszik ide, mögé a merevítő mögé, de felülről megnyomja. Ez egy icipicit furán néz ki. Így, ha állítanék rajta, akkor olyan, mint hogyha törne a vitorla, de ezzel együtt tudok élni. A vitorla anyaga egyébként találkoztam már rosszabbal is, de találkoztam jobbal is, egy teljesen átlagos minőséget nyújt. Talán csak tényleg picit fakóbb a kelleténél. Ja, és az biztos, hogy az árbóc kötögetés az nem lesz a jó barátom. Lássuk, hogy néz ki világítással együtt. Parancsoljatok. Szerintem maradok így az árnyékomban, mert hogyha félre mozgok, akkor az azért jócskán ront az összképen. Végignéztük már a világításnak az elemeit, úgyhogy igazából sok extrát nem ad. De még ha forgatok rajta egy kicsit, akkor a hátsó rész az, ami sokkal inkább meg van világítva. Ott belül az a két piros elem, még mindig nem tudom eldönteni, hogy nekem igazából tetszik-e. Picit zavaró nekem, nem tudom elmondani, hogy miért. Azt sem tudom pontosan, mi lenne, nem hiszem, hogy tűz. Írjátok már meg, ha nektek van ötletetek. Hátul meg már ugye belenéztünk. És akkor még megemlíteném itt az egyetlen igazi nagy problémámat a készlettel, az, hogy nekem nem adja vissza az a fekete gyöngy érzést. Vártam volna legalább valami easter egget, ami esetleg a Karib-tenger kalózai filmekre utal, valamit, ami tényleg utal arra, hogy ez a gyöngy, ez egy tök jól kidolgozott, igazán fasz a kalózhajó, egyébként azt úgy nagyon tetszik nekem, csak mint gyöngy nem adja vissza az érzést. Meg nekem a fekete gyöngy, az fekete hajó. Ezekkel az aranyozott elemekkel tök jól néz ki az egész, de szerintem egy picit sok. Tehát nekem a gyöngynek a hajó teste az fekete, nincs mindenfajta aranyozással díszítve. Értem, hogy úgy nagyon egyhangú lenne, csak ez megint a fekete gyöngy érzés ellen játszik szerintem. Egyébként ez a hajó, ez egy kiállítási darab, tehát játékra egyáltalán nem való, eléggé instabilak tudnak lenni az árbócok, hogyha erősen megmozgatjuk, úgyhogy ha egyszer összeraktuk, akkor nagyon-nagyon ne piszkáljuk tovább, maximum, hogy óvatosan áthelyezzük ide-oda. Szokás szerint a videó leírásában megtaláljátok a linket a készlethez, hát legyen inkább felkapcsolva a világítás. Egyébként nincs egyáltalán borsos ára, olyan 27 000 forint körül van, plusz $5 a szállítás, hogyha jól tudom. A napokban, valamikor január első felében bekerül majd az európai Amazon raktár készletébe is, úgyhogy utána akár egy héten belül meg is kaphatjátok. Hát a GM Bricklayer oldaláról rendelve, akkor már az EU-s Amazon raktárból fogják majd útjára bocsájtani hozzátok tudtommal. Mivel alapból akciós a termék, ezért most kuponkódom nem érvényes rá, de ha teljes áron lesz, akkor tudjátok majd használni a 15%-ost, ezt is megtaláljátok a videó leírásában, vagy egyéb nem akciós termékre már most is használhatjátok. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, mert azt fontos, lájkoljátok a videót. Én pedig hamarosan érkezem a soron következő bemutatóval, ami egy hatalmas falat lesz, az eddigi legnagyobb készletem, egy 7500 darabos moduláris épület következik, videójátékok és DC filmek, sorozatok, képregények rajongói valószínűleg örülni fognak neki, és az a készlet tuti nem csak egy videót ölel majd fel, hanem legalább 2 vagy 3. Addig is mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!